Vörös Sándor verseinek akár csak egyszeri, figyelmes végigolvasása is több napot, hetet vesz igénybe. De mit ér a csupán egyszeri végigolvasás? Legjobb lenne minél többet fejből megtanulni, fejből tudni közülük. Ezzel a meggyőződéssel teszi le az ember például a Vörös Sándor egybegyűjtött írásai című 1986-ban még a szerző közreműködésével megjelentetett három vaskos kötetet. És valahányszor letesszük a vörös köteteket, a mulasztás érzéséből fakadó kellemetlen feszültséget kell, hogy hordozzuk magunkba. Tudjuk, hogy nem szabadna abba hagyni az olvasást. Nem szabadna megelégedni a köteteken kívüli élettel. Addig kellene olvasni Vörös Sándor írásait, amíg nem a bennük talált térképek segítségével tájékozódunk a világban, amíg nem látjuk meg mindazt a valóság eseményeiben, amit ő meglátott, amit ő észrevett és megírt. Ez lenne a valódi minden tudás egyeteme. Tehát senki nem tiltakozna hevesebben ez ellen a kifejezés ellen, mint maga a költő. A minden tudásról épp úgy megvolt a véleménye, mint az egyetemekről. Mikor Várkonyi Nándor egyik első kötet ismertetőjében kozmikus költőnek titulálta őt, Vörös indulatosan tiltakozott, mondván, hogy minden ember kozmikus, a Schuster is, az utcaseprő is, mert emberi létünk eleve kozmikus, mindannyian a kozmosz gyermekei vagyunk, létfeltételeink csak benne adottak. Ezen jelző segítségével tehát az egyik költőt nem lehet megkülönböztetni a másiktól. Ezzel a jelzővel nem mondunk az emberről létmódjánál semmivel sem többet. Várkonyi Nándor utóbb meggyőzte Vöröst, hogy a kozmosz tágasságával szemben az univerzum szűkössége lehetővé teszi, hogy a kozmikus szón valami többet, valami mást értsünk, mint az univerzálison, illetve az egyetemesen, és hogy mindenképpen a kozmosz irányában kell keresnünk a létezés negyedik, ötödik, többedik dimenzióját. Akár kozmikus költőnek látjuk Vörös Sándort, akár verseinek univerzumát emlegetjük, ugyanarra a sajátosságára figyelünk fel, amire Vörös verseiben nem találunk utalást, amire ő nem reagált, az az életjelenség, természeti tünemény, lelki, gondolati, ritmikai, művészeti alakzat valószínű nem is létezik. Minél többet olvassuk verseit, írásait, annál sokrétűbbnek, árnyalattelibbnek, esztétikailag és fogalmilag gazdagabbnak leszünk képesek látni és érzékelni magunk körül a világot. Ha mindezeket tudva, mégis vállalkozik arra valaki, hogy egyetlen órányi vers összeállításban bemutassa ezt a kifogyhatatlan, változatosságában felülmúlhatatlan életművet, akkor az a valaki vagy vakmerő, vagy ostoba, vagy vakmerő és ostoba. Az Est irodalmi szerkesztőjeként szükségesnek éreztem ezeket a gondolatokat előre bocsájtani, nem keresve más mentséget vállalásomra, mint hogy azt az örömöt reméltem a száz esztendeje született költőre emlékezve megosztani a kedves közönséggel, amit a legvéletlenebbül elénk kerülő vörös versek is okoznak. Az esztétikai beteljesülés örömét. Olyan öröm ez, amilyet egy sosem látott szépségű, különösségű, sajátosságú természeti táj, növény, állat, vagy egy váratlanul ránk törő, sorsfordító érzés, gondolat vagy élmény okozhat.
a költészet kozmoszával és a kozmikus költővel való találkozás maradandó, hosszantartó örömét. Wahlstrist. Hűvös és öreg az este. Remeg a venyiget este. Elhull a szüreti ének. Kuckóba bújnak a vének. Ködben a templom dombja, villog a torony gombja. Gyors záporok sötéten szaladnak át a réten. Elhull a nyári ének. Elbújnak már a vének. Hűvös az árny, az este, csörög a cserje teste. Az ember szíve kivásik, egyik nyár akár a másik, mindegy, hogy rég volt, vagy nem rég. Lyukas és fagyos az emlék. A fákon piros láz van. Lányok sírnak a házban, hol a szádról a festék, kékre csípik az esték. Mindegy, hogy rég vagy nem rég, nem marad semmi emlék. Az ember szíve vásik, egyik nyár, mint a másik. Megcsörren a cserje kontja, kolompol az ősz kolompja. A dér a kökényt megeste. Hűvös és öreg az este. Anyámnak. Termő ékes ág, te, jó anya, életemnek első asszonya, nagy meleg virágágy, párnahely, hajnal harmatával telt kehely. Benned kaptam első fészkemet, szívem a szíveddel lüktetett. Én s nem én közt nem volt mezsgyehegy, benned a világgal voltam egy. Álmom öbleidbe újra visszatér, álmom öbleidbe újra visszatér. Alabástrom bálvány, jó anya, életem hatalmas asszonya, szemed ízis smaragd dísze, tiszta, szép, hajad, Pallas bronzsisakja színe ép, csak arcodon lett keményebb minden árny, mint a délutáni égen vércseszárny. Első szép játékom, jó anya, gyermekségem gazdag asszonya. A kamaszkor tőled elkuszált, szemem a szemedbe nem talált. Így tűnődtem. Miért szült, miért szeret, ha örökre élni nem lehet? Én miattam annyi mindent öl, temet. Miért nem tett a hóba inkább engemet? A kamaszkor tőled elkuszált, férfi szívem újra rád talált. Férfi szívem a szívedre rátalált, megköszön most percet, évet és halált. Álmom karjaidba visszatér. Álmom karjaidba visszatér. Erős ház, szép zászló, jó anya. Sorsomnak nyugalmas asszonya. Majd, ha cseppig átfolyt rajtam, mind elét, úgy halok az ős egészbe, mint beléd. Gyerekkor. Gyerekkoromban réges-régen fennültem én is a szekéren. Gabonát vittünk a malomba, vagy burgonyát, répát, halomba. Mindig közelbe, mindig lassan, s ömlött az idő számolatlan.
mert oly lassacskán folyt az élet, a közelség is messzeség lett. Köröttünk utak sokasága ágazott szerte a világba. Elálmodozva mindent láttam a nem látványos pusztaságban, hol az égkékre felhő omlott, láttam a sziklás tengerpartot, hol szél borzolt bozótba, sásba, itt a nagyváros morajlása. A kordét csikók röpítették, ez volt a szédítő sebesség. Mit ott átéltem, ahhoz mértem. Most minden élmény törpenékem. Dubrovai László középkori örmény szerzetes énekei című művét előadják, Krum Enikő énekművész és Holics László zongoraművész. Thank you.